Hát egy dolgot biztosra kell venni, hogy mindig a helyzetből lesz a gól. Ezért van helyzet. Hát de gondolom a kérdés az arra szólna, hogy edző módosítás lett a csapat házatáján. Hát ez szükségesen segítette a vezetés, hiszen az elmúlt rövid időszak, hogy így mondjam, az edzők között nem volt valami jó viszony, nem volt felhőtlen, és éppenséggel ezért, mert úgy érezzük, hogy szezon elején is én személyesen azt nyilatkoztam, hogy sikerült ebben az évben időben jégre lépni, jól felkészülni a nyáron, jó légióst igazolni, jó csapathangulatot kovácsolni, és mindezen jól lépünk be, szeretnénk újra fejezni a bajnokságot. Jól haladt, azt akarom mondani, hogy eredményesen befejezni. Tehát sérülésmentesen, az is egyfajta eredmény, és nagyon jó mérkőzések legyenek, amik még hátra vannak, úgy az alapszakaszban, mint majd a rájátszásban. Hiszen az most már tudott dolog, hogy a Frogim a rájátszásnak tagjává vált, tehát gyakorlatilag egy behozhatatlan előnyre egyszer. Itt a kérdés az, hogy az alapszakasz hányadik helyen végzünk, kivel fogunk majd a rájátszásban elődöntőjében összekerülni. Ezért, hogy a csapat egyben maradjon, jól tudja képviselni a települést, ezért eszközöltük ezt a váltást elsősorban. Volt némi fegyelmi kérdés is Román Kosztolomi személyében, aki ebben a szezonban egy kinevezett edzőjátékos volt. Ebből is tudtuk mi indulásból is, az edzőjátékos szerep az egy olyan kettő szerep, amiből nem biztos, hogy mindig ki lehet jönni jól, de az anyagi keretünk, a szűkös anyagi keretünk egyszerűen nem engedtem meg, hogy egy olyan kaliberű edzőt hozzunk, aki egy jó légiósokkal, jobb játékerőt képviselő csapatot össze tudjon fogni. Tulajdonképpen kell tudni azt a sportban, hogy az edző egy óriási alap egy csapatnál, ékkoromban a kapus egy másik óriási alap, de nem utolsó sorban hátvédek, csatárok egyáltalán fontosak, hogy jobb legyenek. Nagyjából ezért hoztuk meg mi ezt. Román Kosztominak otthon Oroszországban munkája is van, viszont úgy gondoltuk mi, hogy ez az állapot be fogja rombolni a csapatban az öltözőt, tehát a csapat házatáján az öltöző hangulat az elkezd talán megromlani, és meg kell lépni ezt a döntést. Mivel, hogy ketten Václav Novákkal vezették az edzéseket és az edzői munkát, úgymond, Václav Novákkal való megegyezés után, mondhatom így is, az a döntés született, vele is ugye tájékoztattuk őt is erről, hogy levenni a terhet, a vezető edzői terhet az ő válláról, hiszen ő már a 43. éves játékos, jó kaliber, egy igazi profi a jégen mindenképp, hogy tudjon jobban a játékára koncentrálni, ezért hoztuk azt a döntést, hogy a 2,5 hónap, ami hátra van ebből a szezonból, a csapat irányításával egyenlő szerepben vállalja el Farkas Csaba, aki a technikai igazgatója volt a klubnál, aki minden egyes edzésen esténként részt vett, tehát annyit kell tudni Farkas Csabáról, hogy olyan személy egy jégkoron sportba, úgy az ifjúság, mind a felnőtt csapat házatáján lehet mondani azt, aki hatalmasan felkészült szakmailag, akit nagyon érdekli, minden újat megfigyelt az edzőktől is. És én azt gondolom, hogy ettől jobbat kihozni, mint ami döntés most a vezetés hozott, hogy Csabát megbízni az ukrán légiósokkal, Borisenkoval, Pavel Borisenkoval, megbíztuk őket kettőket a szezon végére. Mi egy jó döntésnek minősítjük, jobb döntésnek, talán az aktuális kialakult helyzetben a legjobb döntésnek. Úgy látjuk mi ezt a csapat is, úgy a légiós része, mind a helyiek része jól vette. Bízom abban, hogy a csapat jól fog muzsikálni az elkövetkezendő 2,5 hónapban. Ezt várja el a vezetés, ezt várja el a közönség. Játékosok tudják ők is, hogy többre képesek, mint egyes meccseken, amiket tanúsítottak, de viszont itt szerintem aggodalomra abszolút nincsen ok, hiszen a csapat jó pozícióban van. Ennyit sose nyert az elmúlt 10-20 évet megnézve alapul bajnokságban, mint az idén. Ilyen jó mérkőzéseket rég nem játszott. Tehát itt nem kell senkinek elszomorodnia. Így most vannak pro és kontra vélemények. Kinek a pap, kinek a papné. Tehát mi úgy gondoljuk, hogy
Szurkoló feladata ettől arrafelé is pont ugyanaz, ami eddig volt, hogy jöjjön mérkőzésre, vásárolja meg egy egyet, támogassa a csapatot, biztassa a csapatot, és pozitív energiát toljon bele a klubba. Ha ezt megtette, a dolgát elvégezte. Most kinek mi tetszik, mi nem, nekünk is nagyon sok minden nem tetszik, sok minden tekintetben, de ezt az aktuális állapotot kell nekünk is elfogadni, játékosoknak is, szurkolóknak is, én erre biztatok mindenkit. Kosztrominnal akkor teljesen szerződést bontott a Progim? Igen, a Progim Román Kosztromin sem játékos, mind játékos, sem mind edzőre nem számít.